A 2025-ös Mont Blanc túrámon vagyok. A célom a Mont Blanc, Montmedy, Mont Blanc du Tech és az Aiguille de Binast. A minimális cél az a Mont Blanc és a Montmedy. Jelenleg Nid d'Aigle, az a legfelső állomás a Tramway du Mont Blancnek. Errefele tartok, nem sokára odaérek. Látható, hogy a vasúti sínek még nagyrészt hó alatt vannak, viszont tavaly sokkal több hó volt, és a vasútnak a vezetéke is sokkal jobban meg voltak rongálódva, mint idén. Remélem, hogy minden célomat elérem, 20 kilós zsákot viszek magammal, ezért elég nehéz a fölfele menet. Szeretném kipróbálni a magashegyi táborozást, főzést, minden technikai felszerelésem itt van ahhoz, hogy ezeket a csúcsokat el tudjam érni. A 2025-ös Mont Blanc túrámon vagyok. A célom a Mont Blanc, Montmedy, Mont Blanc du Tech és az Aiguille de Binast. A minimális cél az a Mont Blanc és a Montmedy. Jelenleg Nid d'Aigle, az a legfelső állomás a Tramway du Mont Blancnek. Errefele tartok, nem sokára odaérek. Látható, hogy a vasúti sínek még nagyrészt hó alatt vannak, viszont tavaly sokkal több hó volt, és a vasútnak a vezetéke is sokkal jobban meg voltak rongálódva, mint idén. Remélem, hogy minden célomat elérem, 20 kilós zsákot viszek magammal, ezért elég nehéz a fölfele menet. Szeretném kipróbálni a magashegyi táborozást, főzést, minden technikai felszerelésem itt van ahhoz, hogy ezeket a csúcsokat el tudjam érni.